Formálisan már márciusban létrejött az az ötoldalú együttműködési megállapodás, amely célja, hogy elősegítse a vármegye gazdaság és vállalkozás fejlesztését, valamint az új munkahelyek létrehozását. A megállapodást a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetsége, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei önkormányzat, Nyíregyháza önkormányzata, a vármegyei kormányhivatal, valamint a Primum Alapítvány között jött létre. A szerdán tartott sajtótájékoztatón kiemelték az együttműködés egyik fontos eredményét, a nagy igényre való tekintettel a Primum Alapítvány elkezdi a Széchenyi kártya forgalmazását. A Széchenyi kártya forgalmazása az a Primum keretében történik, és a vállalkozásfejlesztési iroda az közvetlenül a VOSZ központhoz tartozik, de itt a Primumnál kapott az is helyet. A Széchenyi kártya keretében a már jól ismert hitelformákat tudjuk biztosítani a vállalkozóknak. Azért döntöttünk amellett, hogy nyitunk itt is egy irodát, mert igen nagy az igény a Széchenyi kártyára, és még jogosult, vagy van lehetőség arra, hogy még egy iroda működhessen. Terveinkben van még esetleg más iroda megnyitása is a vállalkozók hitel ellátásának érdekében. Itt három nagy csoport van, a beruházási, agrár és szabadon felhasználható hitelkonstrukció. Érdemi előrelépést jelent, hogy a Primum Alapítvány Luther utcai székházában nyitja meg vállalkozásfejlesztési tanácsadó irodáját a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetsége, mely a mikro, kis és középvállalkozásokat fogja segíteni. Ezzel a szimbiózissal a jövőben a hatékonyabb munka érdekében komoly együttműködést alakítanak ki. A kidolgozott rendszerrel különböző rendezvényeket is terveznek megvalósítani adózási, jogi, tanácsadási, hitel és pályázati témakörökben. Nagyon örülünk annak, hogy a vállalkozások egy picit még közelebb kerültek azokhoz a lehetőségekhez és forrásokhoz, és azokhoz az eszközökhöz, amelyek úgy gondolom, hogy segítik az ő munkájukat. Nem csak itt a Vármegyében, hanem nyugodtan mondhatjuk, hogy országos szinten is, hiszen azért ez más megyékben is megjelenik ez az iroda, és nagyon örülünk annak, hogy tényleg sikerült egy olyan együttműködési megállapodást kötnünk a Primummal és a Vállalkozók Országos Szövetségével, akár a Vármegyei Önkormányzat nevében is, akár a kormányhivatal, vagy éppen a város nevében, amely egy olyan együttműködési megállapodás, amely valóban pontosan azokat a célokat helyezi előtérbe, amelyek a vállalkozások szempontjából fontosak, és azokat a segítő információ áramlás biztosító lehetőségeket még közelebb és még inkább elérhetővé kívánjuk tenni, nem csak formális módon, hanem informális módon is, és ez az együttműködési megállapodásnak abszolút a része, és jó látni azt, hogy most már megtestesült formában is az iroda formájában megjelenik. Ez egy lépés, de szeretnénk majd azokat a lehetőségeket, amelyek akár a Vármegyei Önkormányzatnál, akár a Primumnál megjelennek, még inkább kibővíteni és tartalommal megtölteni, amelyek az együttműködési megállapodásba természetesen benne foglaltatnak, de azt hiszem, hogy valóban az a területfejlesztési elv, az a területfejlesztési látásmód, amely akár a Vármegyei Önkormányzatnál megjelenik, az mind-mind azt a célt szolgálja, hogy itt olyan környezetet teremtsünk Szabolcs-Szatmár-Bereg Vármegyében, amelyben az itt élők, a vállalkozásokba gondolkodók, azok megtalálják azokat a lehetőségeket, amely előre tudnak lépni egyet, és ezáltal is segíteni a saját közösségüket, és természetesen ezáltal a Vármegyét. Baracsi Endre kiemelte, hogy 2014-ben már volt egy megállapodás a Vármegyei Önkormányzat és a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetsége között, ami ennek a folyamatnak a kezdetét jelentette. Elmondta, hogy igyekeznek tartalommal megtölteni a megállapodást és egy olyan környezetet teremteni, amivel erősíteni tudják a vállalkozói szemléletet.